A gyerekeiket elhozták a második alkalommal megrendezett téli kupánkra. Szeretnénk ebből hagyományt teremteni. A célunk az volt, hogy az országot járva a legjobbnak ítélt káposztás műhelyeket meghívjuk, és hogy színvonalas, egymással kiegyensúlyozott mérkőzéseket hozó tornákat szervezzünk. Ezt 4 korosztályban tesszük meg. A idei nyitó torna a 2004-es korosztályra jutott. Örülünk, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és szeretnénk köszönteni a felkészítő edzőket is, akiknek a munkáját most itt mindenki lemérhette. Két kollégával, a Mészői Úri elnökét, Mészői Gézát 18-szoros válogatott labdarúgókkal, a nyári Európa-bajnokságra készülő U19-es válogatottunk kapitányát, és Zurgó Sándor sportigazgatónkkal. Segítkeznek. Hátulról visszafele szeretném köszönteni nálunk az hagyomány nem biztos, hogy jó, hogy oklevél nincs, viszont nálunk még a 4. is érmet kap mindig. Tehát akik az alsóházba kerültek, azok most egy tapsal kell, hogy megelégedjenek, de nekünk is köszönjük szépen a részvételt, hiszen nagyon kevésen volt. Ezt azért kihasználjuk, a siófokiakkal mettetiket. Az MTK Mészői csapata. A Békés Csabaiak. És akkor mostantól már érmek is jönnek, ugye a 4. helyezettel fogjuk kezdeni, egy speciális érmet készítettünk a számotokra. Reméljük, hogy ilyen még nem nagyon van a birtokotokban, és akkor jó emlékkel fogjátok ezt. 4. helyen messziről érkezett, és hogyha már elverekedte magát a 4-es döntőig, ezért szeretnénk, hogy az emlék az hazakerüljön. A Szeged csapata. Azt a de jó. Még a gólját megnézni dolgoztunk, amikor tényleg sokan tapasztaltam, hogy egy egész napos utána a kollégák is jártak olyan nagy intézményi tornákon annak idején, hogy valaki végigküzdötte az egész napot, jártak 9 mérkőzést, ugye az utolsó 2-nél akár hajszállal lemaradt, és ott álltak végig. Nekik köszönték szépen, és mi azóta, amióta tehetjük minden tornákon a 4. is megbecsüljük, hiszen tényleg nagyon kevés van ilyenkor már a csapatok között. Harmadik helyen végzett, tehát mondanám, hogy bronzérmet kap, de hasonló üvegezett, vagy műanyagozott. Harmadik helyen a Diós Győr csapata. Gratulálok! Nagyon magabiztosan szerepelt a csoportjában, az egyetlen volt, amelyik 100%-os teljesítménnyel tovább jutott, ugye az elődöntőn is túlverekedte magát, csupán a döntőben nem sikerült a győzelem, ezért a második helyen végzett a Budapest Honvéd csapat.
És hogy a gyerekfocinak a kiszámíthatatlansága és a szépsége, és alapvetően az eredménynek a bizonyos értelemben a gyorsan ködbevesző mindegysége, hogy nem szépen fejeztem ki magamat, de soha nem lehet tudni, hogy ki mikor nyer, és ezért nincs is jelentősége. Ez a mai nap ünnep valakinek, aztán holnaptól újra focizni kell dolgozni. Ugye mi a úgynevezett kiemelt keretünket ketté osztottuk. A ügyesebbnek jobb napjátékosaik az MTK színeibe játszottak, a második sor játszott a mélyszőfocis színeibe, és saját államunk is láthatjuk, hogy mit hozott egy torna, éppen ezért nem szabad, és nem is kell különösebben a gyerekeket ilyenkor kategorizálni, hanem mindenkinek játék lehetőséget biztosítani. Mi ezt próbáljuk, és ezért a szívünkhöz most egy nagyon közel álló eredmény született azzal, hogy ezek a gyerekek főleg a lelküket, szívüket tudatéve megnyerték a tornát, első lett a mélyszőfocis suli. Az egyiknél csináltunk egy izgalmas büntetőpárbajt, de teljesen feleslegesen, mert az egyik mérkőzés gólozói nem kerültek be a listára, és ezért nem volt verseny a gólozói között. Elnézést a hibáért, de természetesen korrigáltuk a tévedést. 7-es góllal a torna gólkirálya lett Felcsák Róbert. A torna legjobb kapusa díjat az első helyezett csapatból választottuk Szabó Máté. És a legjobb játékosnak járó díjat pedig a Diózsőri Illés Bálint kapta. Büszkék az elért eredményre, és főleg a mutatott játékra. Szerintem mindenkinek tapasztalatokat hozott ez a torna, abból is, hogy sok mérkőzés van, mindig oda kell tenni magunkat, és a technikai tudás mellé a szív, az erő, az akarat, a mentális képességek is hihetetlen meghatározóak. Remélem, hogy mindannyiatokból egyszer annak idején felnőtt labdarúgó lesz, mert mi ezért dolgozunk, semmi másért. Ma örülünk, hogy győztünk, de nem ez az igazság. Ez csak nektek számít. Köszönjük a szülőknek, mert a hangulatra roppant büszkék vagyunk, mert nem uralta el a túlzott drukkolás és a túlzott vehemencia. Szeretettel látjuk önöket legközelebb is.